Szia, Bencus! Oszi, lenne pár kérdésem hozzá, de ezt is majd vágd bele. Szia! Mi az első emlék, ami a Bencével így eszedbe jut? Nem tudom. Hát mondjuk, hogy meg cigiznak újravazni. Csibebuli. Megnyertük, kaptunk 2 zacskó gumicukrot, Bence úgy rávetette magát és széttépte, és ők ették csak meg. És én nem is kaptam belőle. Ezért még mindig haragszom. Első tanulmányi például. Első emlékem? Hát szerintem még a tojásbulin, amikor konkrétan a versenyt úgy nyertük meg, hogy a tálak alatt megtaláltuk az összes címkét, hogy mi a fasz van a tálakban, és így megnyertük az egészet. Az a neoprémes ruhája, ami rajta volt a gólyatáborban. És így csak az alkarja látszott ki. Nem tudom, mi az a mesé, ami elsőre eszembe jut, azok a nyári arácsi dolgok. Na ez egy másik kérdés lett volna, úgyhogy lelőttél egy kérdést. Ne haragudj, de tényleg nem tudom, mi az első. Az, hogy szilveszterkor telehányta a gödöllövi helyet, és azóta nem engednek át a hátsó járaton. Ez igen. Mi az első, ami eszedbe jut, ha azt mondom Nassetter Bence? Sör és kalapács. Nagyon okos, szerény, udvarias fiatalember, és a szívemet melegség tölti el. Kártya. A tejcsak is túró Rudi. Nagyon okos, szerény. Sör. Mi hiányozna a legjobban a Bencéből, hogyha eltűnne? Mi az a pénz? A segge. Hát mondjuk a seggszőre. A segges szőre. Hát nem is tudom igazából. Eltűnne a Bence. Hát, lehet, hogy semmi nem hiányozna. De azért valami ezt is hiányozna persze. Ó, hát csak ő maga. A nevetés. Szia Bence, boldog szülinapot! Ja, boldogat! Tudod, hogy sugározod a lencse, mint az állam. Mit sugároz? Pakson. Pakson sugároz? Mi? Mutatták, hogy jobban sugároz, mint egy kibaszott koponya CT. Mi az, ami hiányozna belőle? Meg se tudom fogalmazni, mi az, ami hiányzik belőle, mert ő teljes egészében maga. A sörözés nem ugyanolyan nélkül a Bence. Tudod, mi a kedvenc élményem a Bencével? Na mi? Mikor ebédet főztem neki. Aha. Ja, normális. Boldog szülinapot. Bence miben a legügyesebb? Beszólásba, meg böfögésbe abban tuti nyerő. Nagyon jól tud köszönni. Korsó emelgetésben. Mivel segíts! Nem tudom, abban nagyon ügyes, hogy a matek házat másolja. Aztán minden ügyes még. A verészegedésben abban nagyon ügyes. Mondjuk engem nem tud benne lealázni, és bármikor megmondom. Hát van nem igazán. Tudom, hogy már felkészülési időt ez így. Nincs felkészülési idő, majd az MSI összevágja. Mik voltak a kérdések? De te is tudod mondani. De tanárnőtől a lényeg. Miért? Mert? Miért lényeg? Mindenki fölköszöntse. Minél többen. Hogy hívják egyet? Bencét akarják? Bence? Aztán oroszul is, de előbb magyarul. Ну да, сразу по-русски. Mehet nyugodtan. Дорогой Бенце, поздравляем тебя с днем рождения. Ebben a legügyesebb. Hát,
kellemetlen kérdés, nem tudom. Amiben nem. Mi a legröhelyesebb élményed vele? Sekször versenyek egyértelműen. Amikor női ruhákban láttam, nem egyszer. Nagyon jó kérdés. LK buli. Mi a legkínosabb vagy a legröhelyesebb élményed vele? Hát, történt velünk szerintem pár helyes dolog. Igazából rengeteg van, nem tudok kiemelni egyet se. De én mindegyiknél részeg voltam, ez valószínűleg azért volt nagyon helyes. Hát, ha csak annyit mondok neki, hogy hatalmas tétel, akkor szerintem tudja, mire gondolok. Az elég röhelyes. Hát ebben elég sok volt, hát szerintem a segvillatásai azok. De az első tanulmány az para volt. Azt gondolta, hogy kilőtték. Nekem a háztetőn táncolás jutott Én a közöset mondtam. Kilőttek. Miben a legügyesebb a Bence? A bazmegolásban abban kurva ügyes. Abban nagyon. Amúgy nem tudom. Ha már ennyit emlegettem a Shakespeare-t, akkor abba is tudni befutó. Nagyon okos, szerény, udvarias fiatalember, úgyhogy külön büszkeség nekem, hogy a tanára lehetek. És a kor előre haladtával csak bölcsebb lesz. A legaranyosabb élményünk, amikor a limitben meghívtak minket 2 fröccsre, és csak azért, mert hogy aranyosak vagyunk. Ez komoly. Aha. Ez megtörtént. Igen. Fúj, de gonoszak az emberek, és hazudnak a szemetekbe. Igaz. Mit üzennél most neki? Mondj valamit. Szia, Bence. Boldog szület. És Bence, azt szeretném még neked üzenni, hogy Bence, nincs egy cigid. És üzensz neki valamit a szülinapjára? Kapja be a faszomat. Ja, nagyon jó, amikor Bennynek hívom és téged basz le helyette. Aki a Messi, ugye? Mert ő csinálja ezt a filmet, nem tudom, hogy ez kiderül a videóban. Most már igen.